Jó! Hoppá! Wow! Oké. Fest. Oda néz, hogy fúj. Azt a mindenit neki. She's got much longer legs. Nagyon-nagyon érdekes dolgokat fogunk most megtudni a struccokról. Ez a régió az, ahol a legtöbb struccot tenyésztik Dél-Afrikában, sőt, nem csak Dél-Afrikában, hanem a világon. Innen importálják a tollat, a húst, a bőrt, meg még egyéb dolgokat, amit szoktak használni. Egyébként most még nem értük el Újchorn városát, oda igyekszünk, és úgy gondoltuk, hogy ezt nektek is mindenképpen szeretnénk megmutatni, és minket is nagyon érdekel, hiszen egy csomó érdekességet fogunk hallani. Nincsenek most itt sokan, úgyhogy lehet, hogy ez egy privát túra lesz. Thank you. It's amazing, thank you. Thank you. Szóval 476 randot fizettünk a 2 darab belépőért és a 2 csomag kukoricáért, hiszen természetesen szeretnénk meg is etetni őket, az is a program része, úgyhogy most egy ilyen jó 60-90 perces túrának nézzünk elébe. Így van. Na és miért? Pont itt vannak a struccok, hát azért, mert imádják ezt a klímát. Egy félsivatagos nemzeti parkon jöttünk keresztül, ott is láthattátok a vágóképeken, hogy milyen volt a talaj. És nézzétek, milyen gyönyörű kaktusz van itt, hatalmas nagy. Kis nyugis ez a hely, rengeteg a napsütés itt, az eső az keveset esik, és ezt imádják ezek a hatalmas nagy madárkák. Hi. Van itt egy tök jó kis büfé is, és itt várjuk azt, hogy innen induljon akkor a szafarink, a struc szafarink, és akkor kíváncsiak vagyunk, hogy milyen lesz. Itt van még 2 másik pár, és akkor mindjárt kezdetét veszi a szafari is. Ez a bácsi lesz itt az idegenvezető. Thank you. Követjük, azt mondta, kövessük. Hatalmas nagy kaktuszok vannak amúgy itt. Oda nézzetek. Igen, de itt mellette ez egy hatalmas nagy kaktusz. Wow. Oda néz. Szőrös kaktusz. Where you guys from? We are originally from Hungary. Welcome. Hi. Thank you. Welcome. Regionally, so where you from now? We live in Switzerland. Oh, that's our dream destination. Ah, really? Where are you from? No, we're from Pretoria, South Africa. Wow. But we were planning to go there now for Christmas. But my You will really enjoy. Oh, I'm sure. Gonna be amazing. Yeah, so February, March, beginning of April, between 48 and 51. yo, But that's Wow. for you. Hallod? Yeah, for this area. 48 és 51 And then the fok között van itt a hőmérséklet február-március környékén. Really? Yeah, because they need the heat for the feathers to grow as well. Úristen, meg is pusztulnánk. Guys, that's why they're mostly in this area. Okay, Wow. so guys, first of all, welcome. Thanks. Thank you. Okay, my name is Ben, and I will show you around. First of all, this is not a show farm alone. Yeah. It's a working farm. Okay. If it's a working farm, we farm them for the feathers. I will show you the feather factory later. Okay. For more babies. Okay, for more babies, we do natural breeding with couples, Yeah. and we also do incubators. Okay, why? Because you need new blood Okay. to prevent inbreeding. Yes. And that's where the natural born babies come in. But all the babies from the incubator are the ones for the meat and for the skin for leather. On the moment we have 35 breeding couples. 35 couples. Do they also, they aren't monogamous? They don't mate for life, Okay. but you make them a couple Yeah. to have clean blood babies. Yes. That means in a group
one male can have 5, 6 females to mate with. Okay. But you make them a couple. Yeah. And guys, one couple need normally 1 hectare per couple. And there must be enough stones Yeah. in the camp for them to pick up. Each bird have 1.5 kilos of stones in their stomach at all times. But it never pass out. Oh. Okay, it stay in the stomach. It grinds smaller, smaller, smaller. And when they need more stones, they pick more up. And when the stones go into a powder, the female's body put it over into calcium for the eggshells. Guys, the males are black. Females, grey. But look at this too. Guys, this is not 2 males. It's a male and female. But they're both black. Érdekes. Is the opposite of the white albino. They can be born white or they can be born black. But not once their babies was born white or black. It was all born normal. So the one in front here is the female, She's beautiful. and then the one in the back there is the male. To see the difference, the male is the one with a red beak and red feet. Okay. And also this one is local South African ostrich. The one we farm with. The second and third couple is, the first one is from Kenya, and then the third one is from Zimbabwe. We have 2 couples each, not to crossbreed. Just to show you how they look like, the difference. The Kenya male is from head to toe totally pink, like a flamingo, Okay. with a very bad quality feather and less feathers. Where the Kenya female have longer legs and more aggressive. Azt a mindenit neki. Az a lényeg, hogy itt vannak a párok, Outside in the day, és most igen, majd lefele lesz fordítva a szöveg. Szóval most megyünk közelebb hozzájuk, és megnézzük őket. Az első pár, az az eredeti dél-afrikai pár. just a moment. Separate the strong ones and the weak ones. The strong ones go to the mountainside. A kindergarten. Guys, these eggs are real, but not fertile. Oh. Aha. Okay, how you know it? Because these are laid by females where there's no males involved. Remember the couples stay together. But we have 4 groups. On a moment, the groups are still separated. Males one side, females one side for 3 months. We've got 3 more weeks to go. Then we put the group back together. Then a new breeding season will Oh, start. so do you force the breeding cycle then? Now, you can make it a longer breeding season or a shorter breeding season. Okay. If you have enough rain, you have enough water, and you can plant enough food, like the past season. If you don't have rain, you make it a shorter season. Otherwise, you have to buy food in. Okay. That will be more expensive. Yes. Or do they just eat? Lucerne is their main food. Corn is a supplement food. Okay. I've got these. Can you give Yeah, it we're going to to feed them? them later. We're going to have fun later. So guys, these eggs will only be used for eating and not for breeding. So, I'm going to go and stand on top of them for a picture. Sure. They won't break. Wait, I'll stand up. Just regularly. Yeah, on top. Wow. Azt mondta, hogy álljak rá nyugodtan. Nem fog összetörni. Nagyon kemények ezek a tojások, ugye? Oké, oda néz. Amúgy 1,2-1,5 kg egy ilyen tojás, és most itt állok egy-egy struc tojáson. Amúgy én 80 és 85 kg között vagyok, és simán rajta állok. Amúgy ezek a tojások csak étkezésre vannak, és simán kibírta. Most a Mercike megy rá. Nyilván ő sokkal könnyebb, ő pehely könnyű hozzám képest. Az igen, olyan mintha kövön állnék. Igen. Tehát Amúgy egy ilyen tojás 24 tyúk tojásnak felel meg, szóval a Fekete Lacinak ebből csak 2 kellene felütni a rántottájához. Oda nézz, milyen kíváncsi. Yeah, so it does with Yeah.
Nyitva van a szája, de imádják a meleget. Not at all. Olyan hatalmasat tudnak ők rúgni. Aha. Nézzétek meg, hogy milyen erős lábuk van. Na, szóval előbb ott tartottunk, hogy ők az eredeti dél-afrikai struccok itt az első kenelben. Ő a nőstény, és a másik pedig a hím. To cool down. This She- is the male. this is the male. The one with the red beak, Okay. the red feet is the male. Na, szóval az a lényeg, hogy amelyiken piros a láb, amelyik struccnak piros a lába, illetve piros a csőre belül, az a hím. See, we don't have the pink. És ő, Yeah, that's going to come black now. ő a nőstény. Yeah, but don't worry about that. És Okay, while it's very nagyon close, kíváncsi. you see they only have 2 toes. The big toe they walk, the small toe for balance. Wow. 23 and 26. Oh, wow. Hey guys, you see the joint in the middle? Yes. Look like the knee? Yes. No, the knee, that's the ankle. Aha. So from halfway down is the whole foot. Oh, my goodness. Okay. And when they sleep, do they... Now they're sitting down, flat on the ground, Okay. and then they put the neck flat on the ground when they sleep. And do Milyen they have érdekes more ilyen limbs in there, or- szőrös, mint a szőrös lenne a nyaka, de közben az nem is szőr. Okay, the knee is here, up there. Aha. And then the hip bone is Hú, in de the body. agresszív lett. And I'll show you the skeleton later. Wow. And the neck is very flexible. They have 19 neck vertebrae. Azt Where a we have mindenit. 7, they have 19. And look at the size of the eye. Okay, one eye are bigger than the brain. Azt a mindenit neki. Egy darab szemgolyója nagyobb, mint az egész agy. But their hearing, smelling, not good. But the eyes sight is very good. Okay. What's on her neck there? It's a wound done by his wife. Then she had a tag. Love She had a tag, Mm-hmm. and by accident she pulled the tag out. Happened 6 weeks ago, Is she okay and though? then 3 weeks ago she reopened the wound. Az a lényeg, hogy okosít közben minket itt a vezetőnk, a Ben, és azt mondta, hogy 3 darab szemhéja van. Van neki egy, ami a napsugárzás ellen véd, van egy, ami hátulról előre mozog, az a por ellenvéd, azon átlát, az olyan például neki, mint nekünk a napszemüveg, és van egy, ami föntről lefele mozog, ugye akkor csukja be a szemét. Tehát 3 szemhéja van neki. Illetve helyesbítenék, nem hátulról előre, hanem előről hátrafele szokott pislogni. The tail is normally brown. Lehet is látni. The tail is pure white. Of them? It's a good the couples, they look beautiful. Yes. But the That's why. couples, because you don't take the feathers, Aha, they okay. lose it. Yeah. So if they lose it, you lose the quality. But actually, from the South African breed, They're are good. good quality, Yeah. not even like the Kenyan. Yeah, you got lots of feathers. A bigger body means more meat. Yes. Hello. Wow. But I'll show you the feathers later. Okay. And this is the Kenya couple. Látjátok a különbséget itt? A dél-afrikai és a kenyai struc között? Nézzétek meg, ezt lehet egyébként látni. Világosabb a szőre, főleg ő a... So, female, huh? Yeah, this is the normal color of the female. Aha. Ez az eredeti színe egy kenyai strucnak, a nősténynek, és nézzétek meg, roppant agresszív. Okay, if I go Egyébként inside sokkal now- világosabb, és rózsaszínes a teste neki. Tehát ez a különbség a másikhoz képest. Oda néz, hogy fúj. Azt a mindenit neki. She got much longer legs as well. Aha. Közben megkérdeztem, hogy miért ilyen agresszív. Hát nyilván sokkal agresszívabb, mint a dél-afrikai, de egyébként a strucok azok nagyon territorikusak, tehát őrzik a területüket, és ott hátul vannak egyébként struc tojások, és azt őrzi a nőstény. Egyébként lehet látni, majd mindjárt megyünk tovább, mert a többiek már egy kicsit előrébb mentek, és a hím szalad velük, nagyon durván rózsaszín a teste a kenyai hímnek, és mint egy flamingó, konkrétan úgy néz ki.
A kutyafáját. Egyébként sokkal rosszabb a kenyainak, a tollának a minősége, mint a dél-afrikainak vagy a zimbabweinek. Nézzetek meg, a zimbabweinek milyen gyönyörű tolla van a kenyaihoz képest. But don't they like trample these fences? No. És nézd meg, egyáltalán nem bántja. Oda nézz. No, Nem csipked meg semmi. Oh, you want some food? Aj, de mohó. come closer. Guys, have a look. Wow, Okay, there's one finger. oda nézz. Okay. Here's a second finger. Yo. There's the wrist. Aha. There's the elbow. Hoppá. Goeie Christen. And there's the shoulder. Puty. And listen to this. No breast meat. Wow. Okay, this is the knee. Az ott a, And from here comes the biltong meat, the dry meat. The Az ott hip a bone, térde. the hip bone is there. And from here comes the steak. And this is the ankle. ott a bokája neki. And from here all the way down is the foot. És konkrétan, amire azt hinnéd, hogy az ott a térd, onnantól kezdve az az egész a lába. A nagy lábujjával tud menni, és a kis lábujjával pedig manőverezik. Milyen érdekes felépítése van a strucnak. Nagyon sok érdekes információt megtudunk, amit eddig nem is tudtunk. You can see how the neck can stretch. Oda néz a nyakán. Szerencsétlen. Thank you. Hoppá! They, Wow. Oké. there's, Azért tudja, hogy ki az úr. so it literally doesn't taste well. And let me ask a question. Of course, as much as you Which part of the ostrich is for the leather? So which part? Okay, They there's are more using. from the back and from the belly. Okay. But I'll show you a skin. Okay. You will show us? Yeah. Okay. Szóval meg fogja mutatni amúgy, hogy melyik részét használják a struccoknak bőr, a bőriparban. Elmondta, hogy egyébként a has és a hátrészt használják arra, mutatta, hogy melyik részéből szokták a sztéket, melyik részéből a lábrészt, tehát hogy az ott egész fölül van neki, a sztéket pedig ott a hátsó részéből használják. So guys, this is the three types we have. Itt van a fiú és a lánytól, ez a lány, ez a nősténynek But no all a tolla, guys. ez pedig a Is that hím. why? A hímnek Put it in finomabb. water, bit Sokkal, sokkal. So it's more soft from the male, huh? And the male has a pure white feather, where the female have his own pattern. Ugye a madaraknál már megszoktuk, hogy általában a hím sokkal díszesebb és szebb. So that's why the male has nicer and softer feathers, like all of the birds. Yeah, the male is a beautiful one. Yes. And that's why they use the male feathers in carnivals. Wow. Like real carnival, like especially the white wing feathers. The female is unique, like our fingerprint. Tehát, So each female has her tehát a own pattern. nősténynek olyan a tolla, mint az új lenyoma. Mindegyiknek Mindegyik. más. And also ostrich feathers are very unique, like both sides of the quill have the same length. Wow. And if you take one of these pieces, it's actually a feather on a feather. Yeah. And there's no wind resistance, like flying bird. Okay, this is on the wing of the male and female. And then you have the tail. If you look at the bird's tail, the male tail, Yeah. they have a brownish color. This Yes. brown, or they have a brownish color like a female one. But this is the color of the soil. Okay. So if you wash it with soap and water, it's pure white. This is the normal color. Tehát a farok részénél tulajdonképpen általában ez a normális szín, hogy fehér, és ezek a, Sorry. ezek a különleges színek, ezek a tollazatok. And after the babies are born, this is the baby feathers. Ez a struccbabának a Okay, tolla. the first they have the baby feathers for 3 months.
Then they lose the 3 baby feathers. hónaposan. Then they all look like this. 3 hónaposan. And then Igen. after they lose this, you can see male is black, female is grey. Ilyen So a 3 times before you can see males are black, females are grey. Szóval ez itt a struccnak a bőre, ez egy 40 éves példánynak a bőre, és mivel egy irányba nő mindig a bőr, ha így húzzuk végig, akkor szinte sima így végighúzni. Nyilván érzi az ember ezeket, ahonnan a toll kinő, de ha így visszafele húzod, konkrétan sérti az embernek a bőrét. És ugye ez itt a fenékrész, ez itt a nyak része. Igen. És ez pedig a lába, nagyon extra. ami hasonlít a kígyónak a bőré. Ugye megtanultuk az előbb, hogy honnantól számít a lábának, tehát amire azt hittük, hogy a térd, az nem, az a boka. A bokától egészen ugye a nagy lábúig, ugye 2 darab új van. Szóval ez az. És a Merci azt mondja, hogy ez hasonlít a kígyóra, és tényleg hasonlít. Borzasztó. Ezt el szokta többször egyébként veszíteni. Kevesen tudják, de például a golfkesztyüknek a tenyér részét azt a struc bőrből szokták megcsinálni, pontosan abból a részéből, ahol ilyen érdes, és a Bugatti autógyár is egyébként az üléseiben nagyon sokszor strucbőrt használ. Mert az egy luxus termék. Nézzétek meg, hogy milyen szép tojások vannak itt. Igen, mert jönnek, itt dolgoznak a mesterek, és akkor szépen kívánság szerint megcsinálják a tojásokat. Itt lehet is látni a képen. Ezek a gépek több mint 100 évesek, és ezekkel a gépekkel készítik egy lábpedál segítségével a structólból készült seprőket, illetve portalanítókat. Láthatjátok is, hogy itt fel vannak akasztva. Fantasztikus egyébként, hogy mi mindenre lehet felhasználni a struccoknak is a testrészeit. Napjainkban ezek az inkubátorok itt, amit láttok, és ezek a nagy inkubátorok amúgy 36 fokos hőmérsékletre, tehát az emberi test hőmérsékletére melegítik fel a tojásokat, és a 35. napon ezekből az inkubátorokból ugye átteszik a kis inkubátorba, hiszen itt lehet látni egyébként, hogy itt a tojások azok mozognak benne, hogy folyamatosan a sárgája lebegjen, illetve a folyadékban legyen, hogy a kis strucbébik azok a tojásban rendesen tudjanak kifejlődni, és a 35. napon átteszik őket a kis inkubátorba, hiszen onnan nem tudnak kiesni. És akkor elmondhatjuk azt, hogy igazából a 35. nap után itt születnek meg a kis struccok, hiszen itt nem tudnak leesni, látjátok is, hogy ezek sokkal zártabb ilyen rácsos polcok. Ezek a kavicsok itt, amit láthatok, ezek a leölt struccokból, ugye akik inkubátorokban születnek meg, azokból szedik ki a begyükből, 1-1,5 kiló folyamatosan kell a felnőtt struccnak a gyomrába, hogy ugye hát tudjuk, megtanultuk ezt a biológia órán általános iskolában, középiskolában, hogy a madaraknak kell a begyükbe ez illetve az uzájukba ez a kavics, hogy segítsen nekik emészteni, és ez a kavics egyébként megmossák, miután ugye leölik a struccot, és az inkubátor bébiknek, mivel nincsen szülei, ezért velük kell, hogy újra megetessék ezeket a kavicsokat. Szépen az első hétben nem esznek, nem isznak, csak kavicsokat csipkednek föl, ilyen kis picikéket, és minél nagyobb egy struc, annál nagyobb kavicsokat csipked fel, és aztán szépen ez így a körforgás. Egyébként, amiket láttatok párokat, azokból a tojásokból ugye kis strucbébik lesznek. A párokat sosem fogyasztják el húsnak, csak az inkubátorbébiket. Előbb láthattátok, hogy milyenek a bébiknek a tollazatai, és itt most láthatjátok élőben is, hogy amikor egy élő kis bébi struccon rajta vannak, mielőtt elhagyják ezeket a tollakat, hogy néznek ki. És látjátok, folyamatosan csipkedik föl ezeket az icipici kis kavicsokat. Így tanultuk, hogy innen a tenyeremből szépen a kukoricát megeszik, nézd, és nem csíp meg egyébként egyáltalán. Na gyere! Gyere! Hey! Oké, gyere! Jó, nem mondom, hogy nagyon kellemes érzés amúgy, ahogy így belekap a tenyeredbe, mert meg is tud csípni, de rendben van. Come with me. Wow.
Okay, turn around. Okay, look at that. Ezt nézzétek It's meg. okay, it's okay. In the middle, in the middle. Srácok, látjátok, hogy mit meg nem csinálok? Wow! Ez kemény. Jaj, Istenem. Jó. Oké. Okay, lower the bucket and just walk away. Oké. Csak megint etetjük. Okay, It's okay? keep it in the middle. Jó! Hát ez kurva jó! Oké, elég volt. Ez egy zuzából, élő strucból, egy zuzából a belvilág, a beltartalom. 1-1,5 kiló. Látjátok a különbséget a kavicsokon? Guys, this is coins, money. Srácok, ez mind egy strucnak a bendőjéből jött ki, amit itt láttok. Ami ennél nagyobb, csak az veszélyes rá. Ez nem is tudom, csont vagy fadarab. De ez fadarab. Az a lényeg, hogy nem egészséges neki, de nem is fogja bántani egyébként őt. A hamisítvány műanyagból így néz ki. Természetesen a strucbőrt is hamisítják, hiszen nagyon egyedi és nagyon drága, luxus cucc. És ilyen egy igazi strucnak a bőre, ilyen fehér. Látjátok? És itt vannak ugyanúgy a strucbőrről rajta ezek a kis bütykök. Ezeket a bütyköket ilyen bütyökből csinálják meg a golfozóknak a kesztyűjét. És akkor a túra végéhez érkeztünk, be lehet vásárolni néhány dolgot most a boltba. Van itt ilyen kis poltörlő, tollsöprű, ez 150 randba kerül, nem drága szerintem. És vannak ilyen afrikai dolgok, itt van például egy szarv. Egy darab. Egy darab szarv, ez például 995 randba kerül. Ez kudu szarva, ez a csavart. Vannak itt nagyon jó ötletek, ez például ugye a strucnak a lába, és szerintem ez egy gyertyatartó. De van itt ötlet még a szarvnak a felhasználására is, ugye tudsz belőle ilyen lámpát csinálni, teszel rá struc tojásokat, és akkor itt van. Ez kérlek 4000 randba kerül. Ez itt 4000 rand. Szia! Jó napot kívánok! Találtunk még a földön kukoricát, és akkor most odaadjuk nekik, de nem a kezünkből, nem ám, mert zsiványok vagytok. Csiptek azért. Huncut vagy. Ide jó, ide bedobom. Ide. Gyere, gyere. Nézd csak. Hoppá. Eszi is. Te is egyél. Nagyon érdekes madarak, struccok. Eljött a pillanat, hogy kiválasszuk a nyertest, hogy ki lesz, ki nyeri a svájci bicskát. Köszönjük mindenkinek természetesen, aki kommentelt és nézi a videókat.
Nagyon örülünk a visszajelzéseknek, és továbbra is várjuk tőletek természetesen, mert kíváncsiak vagyunk rá, hogy mit gondoltok, mi a véleményetek, akár egy negatív kritikának is örülünk, hogyha szépen meg van csomagolva, szépen meg van fogalmazva, mert hát meg szoktuk fogadni az esetek többségében. Ugye úgy, hogy nyilván tudunk vele azonosulni, és elismerjük, hogy basszus, hát igazad van, tényleg, ez tényleg nem így kellett volna. Úgyhogy visszatérve, nézzük meg, hogy ki nyerte a bicskát, és aki nem nyert, az továbbra is tartson velünk, mert vannak még itt bicskáink, és ezeket mind-mind szeretnénk odaadni a kedves nézőknek, rádióhallgatóknak, kinek hogy tetszik. Nézzük. Itt van a név. Tadám! Voilà! Halász Ricsi nyert. Halász Ricsi, köszönjük neked, gratulálunk természetesen, és írjál nekünk valahol, valamilyen formában kérlek, és ahogy mondtam, lesznek még ilyen játékok, és hogyha itt maradtok, kedves nézőink, akkor nem csak majd bicskát lehet nyerni, hanem utazást is. Reméljük, hogy tetszett nektek ez a struccos videó, ha tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, és találkozunk a következő részben. Sziasztok!